Észrevetted már, hogy milyen világban élsz? Tudtad, hogy az egész gazdasági válságot a bankok szándékosan és tudatosan hozzák létre? Tudtad, hogy az inflációt is ők teremtik, amely során az emberek munkájának a gyümölcse elértéktelenedik? Tudtad, hogy amikor a legnagyobb szegénység van a nép között, akkor a pénzintézetek a leghatalmasabb profitra tesznek szert? Tudtad, hogy a média manipulálja az embereket? Tudtad, hogy a műsorok, filmek példát mutatnak nektek és a gyerekeiteknek? Példát mutatnak erkölcstelenségből, pénzimádatból, lopásból, rablásból, gyilkosságból, emberek megkínzásából. Kinek szórakozás ez? Tudtad, hogy a gyermekmesékben a főhős sokszor hasonlít inkább a főgonoszra, mint sem egy jó karakterre? Tudtad, hogy a mesék arról szólnak, hogy a szereplők egymást kínozzák és szenvedtetik? Szerinted milyen hatással van az ilyen a gyerekeidre? Tudtad, hogy a média viselkedési mintákat tanít neked és manipuláló gondolatokat ültet el benned a műsorain keresztül? Tudtad, hogy a magyar lakosságot a bankok a médiumok felhasználásával adósították el? 20 reklámból 21 azt hipnotizálta belétek, hogy vegyél fel hitelt. Köszönjük, Emese! Így manipulálják az embereket a tévén keresztül. Tudtad, hogy az áruházláncok beengedése hazánkba a nemzet legalizált kifosztásáról és a magyar gazdaság termelők tönkretételéről és az önellátó ország felszámolásáról szól? Tudtad, hogy az általuk forgalmazott élelmiszerekben mérgező színezék, adalék, tartósítószer, vegyszer található? Tudtad, hogy olyan ételeket forgalmaznak és etetnek velünk, amely rákot, elhízást, betegséget, halált okoznak hosszú távon? Tudtad, hogy ugyanez igaz a gyors éttermekre is? Tudtad, hogy mindez a gyógyszeripar számára nagy üzlet? Mert így majd lesz vásárló réteg a gyógyszereikre, amelyek nem gyógyítanak meg, csak elnyújtják a betegséget addig, amíg van pénzed. Tudtad, hogy az iskolákban és a médiumokban egy meghamisított történelmet terjesztenek a magyarságról? Láthatatlan erők, akik a pénzeiken keresztül mindenütt ott vannak. Tudtad, hogy több ezer éves kultúránk van? Tudtad, hogy előbb voltunk keresztények, mint hogy más európai országok létrejöttek volna? Tudtad, hogy az egyik legősibb nyelvet beszéljük a Földön, és régebbi írásbeliségünk van, mint a görögöknek? Tudtad, hogy a hun egyenlő a magyarral? Ismerős az az ország, amelyet úgy hívnak, hogy Hun-Gari. Mi van az olimpikonjaink hátára írva? Miért hazudják el a hun-magyar folytonosságot az álnemzeti akadémiákon? Tudtad, hogy a demokrácia az oszd meg és uralkodj elvéről szól? Tudtad, hogy minden párt mögött ugyanaz a pénzérdekeltségű embercsoport áll, bármelyikre is gondoljál most? Tudtad, hogy így bárki nyeri is a választást, ugyanazok vezetik meg a magyarokat? Tudtad, hogy a nemzetinek itt pártokat sem magyarok vezetik a legfelsőbb vezetésben? Tudtad, hogy minden párt egy bábpárt? Tudtad, hogy a háború művészet a megtévesztésről szól? Tudtad, hogy a demokrácia is a megtévesztésre épül? Melyik cég sikeresebb? Amit hárman vezetnek három felé, vagy egy vezető vezeti egy határozott, kigondolt, építő jellegű irányba? Tudtad, hogy tudományosan bebizonyították már azt, hogy létezik egy magasabb tudat, amit hívhatunk Istennek vagy Teremtőnek? Tudtad, hogy szándékosan nem közlik le ezeket az adatokat, bizonyítékokat, mert egy hitetlen nép könnyebben tehető rabszolgává? Tudtad, hogy egy hitetlen nép erkölcstelenebb, mint egy hívő, így könnyebben tehető szolgálva a hitetlen nemzedék? Tudtad, hogy a pénzvilág rabszolgája vagy? Tudtad, hogy itt találsz egy filmet bizonyítékul arra, hogy létezik Isten? Tudtad, hogy az agyad arra van, hogy elgondolkozz az előbb hallottakon? Tudtad, hogy a szemed azért van, hogy ne csak nézzed a való világot, hanem lássad, hogy miért haló a világ? Terjeszd ezeket az adatokat minden ismerősödnek, rokonodnak. Az igazság szabaddá tesz a rabszolgatartóktól. Ha maradt még mesterségesen létrehozott válság miatt 20 000 forintot, akkor nyomtattasd ki ezt a lapot és szórasd szét a környező településeken. Itt találod ezekben a témákban a számtalan felvilágosító videót. Nézd a honlapot, mely az emberek felébresztésére jött létre. Az itt leírtakból annyit higgyél el, amennyi igazságtartalmuk van. Ha meg nem hiszed, akkor járj el utána, mint ahogy a népmesék mondják, és meg fogsz lepődni. Tudja, ébredni kell. Ki szívét osztja szét, ő lesz a remény. Ki szívét osztja szét, az élet csak övé. Ki szívét osztja szét, követik merre jár. Hegyeken és tengereken túl értik majd szavát. Ha félsz, gyere bújj meg.